Hölgyeim és uraim, 2023 őszére minden kétség eloszlott. A kör bezárult, a hamis remények kora véget ért. Ki lehet mondani? A jelenlegi politikai paletta senkit nem képvisel saját magán kívül. Ahogy azt is kimondhatjuk, mostanra mi vagyunk a legnépesebb tábor Magyarországon. Mi, akiknek semmiféle képviselete nincs a törvényhozásban. Mi vagyunk, akik egy most esedékes szavazáson képtelenek lennének választani az étlapról. Itt az ideje, hogy átmenjünk egy másik étterembe, és az övéket hagyjuk rájuk rohadni. 33 évvel a rendszerváltás után itt állunk, és szomorúan nézzük, hogy a jelenlegi politikai alakulatok nem a mi képviseletünkre vágynak, hanem csupán a szavazatunk kell nekik. Hogy ezt ócska hazugságokkal, manipulációkkal, üres ideológiákkal, vagy egymás közti komolytalan viaskodással tervezik elérni, az az egyszerű magyar ember számára teljesen lényegtelen. A nyakunkba ülve élősködnek, és az országunkkal mit sem törődve egymást osztják szánalmas módon. Itt az ideje, hogy zárójelbe tegyük őket. Itt az ideje, hogy dühös fiatalok százai lépjenek be az elkározott magyar politikai térbe, és megváltoztassuk Magyarország sorsát egyszer és mindenkorra. Isten áldja Magyarországot, és segítse minden erejével azokat, akik bátran bemennek az ismeretlen viharba, és megpróbálják helyrehozni azokat a károkat, amiket az alkalmatlan politikai elit okozott.